Utána Tóth Csilla Émivel, Horváth Anikó Fibivel és végül Molnár Adrien Saiddal. Ez a freestyle első kör. Utána nagyon gyors pálya, festés, felkerülnek a csíkok a távolsági pályára, hogy a bírók ezt szerint fognak pontozni majd, és aztán a gyerekekkel fogjuk kezdeni a távolsági versenyt. 4 éves kortól lesznek versenyzőink, nagyon aranyosak lesznek, és egészen meglepő produkciókat is láthatunk majd, én már tudom a névsort. Gabi, ha meg vagy, akkor tőlünk mehet. Tessék! Time start. Seconds. Ten seconds. Time. Köszönjük szépen! Addig láttuk Román Gabriellával. A freestyle következő indulója Tóth Csilla Émivel. Utána Horváth Anikó és Fibi, majd Molnár Adrien és Said.